Szia, hol képzeled el magad 20 év múlva? Hello, igazából ezen még úgy nem gondolkodtam, nem tudom. Cigivel, sörrel a kezembe, megyek a Dunaparton, szárság. Igazából én ezen nem szoktam így gondolkozni, meg így nem tudom. Hát majd elverem az összes pénzem, szerintem veszek majd egy házat. Hát nem tudom, hogy kihagyok egy évet, és akkor majd talán. Igazából nem tudom. Majd csak lesz valahogy egyetemre megyek. Igazából majd biztos így lesz valahogy. Hát mindenképp szeretnék sok pénzt. És miből? Hát majd valahogy valamit, ami sok pénzt fizet valami ellenállásra. Ezen sem gondolkodtam még igazából. Sajnos manapság már egyre több fiatalra jellemző ez a fajta céltudatlanság és elkötelezetlenség. Számukra azért nagyszerű példakép lehet a 18. század egyik legambiciózusabb embere, gróf Grassalkovich Antal. Jó, így nézett ki, de attól még tényleg jó példakép. Fiatalként hamar felismerte, hogy milyen foglalkozása számára megfelelő. Ennek és kemény munkájának köszönhetően szerény köznemesi család másodszülöttéből Magyarország egyik legbefolyásosabb és leggazdagabb főúrává válhatott. Az is elmondható róla, hogy kiváló vezetői képességekkel rendelkezett. Például nevéhez fűződik a ma már több mint 30 000 fős gödöllő felvirágoztatása. Még Magyarország legnagyobb uraként sem feledkezett meg arról, hogy kegyes és jó lelkű legyen az alattvalóihoz. Mi sem igazolja ezt jobban, mint saját jelmondata, melyhez mindig tartotta magát. A nyugodt lelkiismeret a legbiztosabb tanácsadó. Tégy jót mindenkivel, amíg megteheted. A magyar nyelv egyenjogúsításának legnagyobb 18. századi képviselője volt. Nemzetéhez, elveihez, értékrendjéhez mindig hű maradt. A szellemi, nemzeti és anyagi dolgokon kívül a művészeteket és a kereszténységet is támogatta. Templomokat építtetett és újított fel, melyeket a köznép előtt is megnyitott, valamint a Pesti Magyar Piarista Gimnázium színjátszókörét is támogatta. Ezek alapján pedig jó szívvel mondhatjuk, hogy Grassalkovich Antal egy nagyszerű és követendő példa minden fiatal számára céltudatossága, műveltsége, hűsége, megbízhatósága és jó szíve miatt.